szabad téren edzeni, gondolom vártad már. Eljött a kánoán. Az a dátumban, amikor indulni értünk, hogy levezkedik a sátrat, az a 7. Mennyország. Mit csináltok edzéseken, milyen edzésmunkát végeztek? Arrafele úszunk, oda meg visszafele is. Hát és ebben azért gondolom nagyon sokat. Igen, egyik oldalt azon odafele emezem meg vissza, és szép új kötelek is vannak. Nagyon változatos, én imádom már 32 éve csinálom, és én nem tudok ráhúzni. Versenyi, mire készültök? 23. hétvégén lesz több korosztály országos bajnokság, azt hiszem, hogy a gyerek, ifi és felnőtté, de ott a juniorok is, a serdülők is rajtozálnak, mert az utolsó válogató versenye a belgrádi junior Európa bajnokságra, illetőleg a felnőtt világbajnokságra Kínába rendeznek majd. Hogy indult az idény? Nagyon sok szép sikerről tudtunk beszámolni. Gondolom elégedett vagy a többiekkel, a tanítványokkal? Abszolút. Mondhatnám inkább, hogy kellemes meglepetésekkel állnak elő. Nem gondoltam volna, hogy a még egyelőre 13 éves Hajnás Ilja junior, azaz 17 évesek közötti válogatottságot veszik célba, és úgy néz ki, hogy át is megy a célszalagon. A feladatai után tudtál szinten ugye Európa-bajnokság, neked is a világbajnokság. Mit vársz ezektől az eseményektől? Tanítványaim közül remélem, hogy többen csúcsra jutnak. Gruber Kornéra gondolok itt elsősorban, aki remélem, hogy Európa-bajnok lesz. Az nagyon-nagyon különleges érzés, mikor az ember tanítványa nyer. A felnőtt világbajnokság tekintetében azt remélem, hogy ő is, Kossa Géza és Dimák Dávid is csatlakozik majd hozzám, és ott pedig a jó Isten meglep minket valami jó eredménnyel.